Good morning, everybody. Jó Welcome to the reggelt second day of mindenkinek, Who Does This Belong üdvözöllek a To? Kihez tartozik második napján. One of my favorite Az egyik places kedvenc in the helyem world, a the világon woods. az erdő. I was inspired to make this video from up here this morning Ugye ma reggel ez a hely because inspirált engem, hogy elkészítsem this ezt is a a videót, mert ez place az a for hely me where I come számomra, ahova to jövök, really hogy kind of remember me hogy emlékezzek and saját magamra, what I am. hogy mi vagyok. And És so szóval the woods, like being in az nature, erdő, a természetben lenni people who a are legtöbb drawn ember to these számára, aki tools, vonzódik ezekhez az humanoids, eszközökhöz, a X-Men, humanoidok, az whatever you want X-menek, to call yourself, akárhogy is akarod basically magad people who have hívni, a very different akik awareness, ugye nagyon have a különböző lot of éberséggel awareness and have a rendelkeznek, different nagyon sok sense of the éberséggel, world and what's possible. és hogy mi lehetséges a világban. The seekers of the world, A basically, keresők are extraordinarily aware, nagyon különösen éberek, that's és partly why the tool Who Does This Belong ezért To ez is az so eszköz valuable, ugye nagyon is értékes, because we're mert always way more aware than we realize éberek that we vagyunk, are. And körülöttünk if you don't történik, és recognize hogyha that nem all of ismerjük that stuff that fel you're aware ezeket of a is not dolgokat, amire yours, éberek then vagyunk, hogy nem a you miénk, just walk around akkor basically csak being lots of other people. sétálunk Lots körbe, of ugye emberekkel, personalities. We've been talking about that a személyiségekkel, lot in Access Consciousness a lately. személyiségekről ugye mostanában All beszélünk az these Accessben, personalities that we take on. And a lot of times it's actually just to try to navigate the nagyon world sokszor csak próbálunk ugye navigálni a successfully and kind világban of like sikeresen, come és out unscathed. kijönni ebből. Meaning like, you know, like as you know, with as few scratches and bruises as Minél possible. kevesebb sérüléssel, ahogy And lehetséges. so a lot of times we love to go És into ezért nature szeretünk ugye a természetbe to menni, get the sense of peace hogy and ezt quiet and a silence, because when könnyedséget, we're csendességet, in nature, békességet like when I'm up here, érzékeljük, ugye ami van a not a lot természetben. of heads up here Nincsen sok talking, ember, aki having ugye noisiness, you beszélget, know, és as opposed to like in the airport, you know. szemben azzal, It's ami a ugye van very egy different energy. reptéren, And teljesen más and energia. nature, the energy of nature A természetnek az energiája az it's acoustical akusztikus in energia. nature. It is the energy of the earth. It's the A energy of our being földnek, and our a bodies. lényünknek, a testünknek az It's kind energiája. of like if you really distill you Olyan, mint down hogyha to like the eljutnál igazából kind of like the quality of the energies that you actually be as a being and with a your body. létezésed It is energiájához, eszenciájához, ennek a in minőséghez. nature. And Ez az, when we ami bring van in a the mind, we bring in természetben. thoughts, Amikor ugye feelings, megyünk and a emotions, gondolatokkal, it is érzésekkel, electrical érzelmekkel, energy. azok elektromos energiák. It's these energies that like cause interference, you know, and so when you're around a lot of people, Szóval amikor sok that's a emberrel lot of what you're körülvéve aware of, vagyunk, vagy with who does körbevesznek, this, you know, why we want to use who does this belong ezért to, is használjuk to recognize that all of those electrical energies, ezt az the eszközt, energies mert of ugye thoughts, éberekké válunk, the hogy mind, limitation, ott vannak ezek feelings, az emotions, energiák, a korlátozások, a személyiségek, az érzelmek, a gondolatok, conversation we're having right now, which is vagy about amiről autonomy, mostanában basically beszélünk, making az yourself autonómia az separate from Accessben, amikor everybody and mindenkitől és everything. mindentől el vagyunk különülve, That's all electrical ezek energy. mind elektromos energiák. And so I think for me the tools of Access Consciousness Szóval are so számomra, amit adnak az valuable, Accessnek az eszközei is because értékesek they számomra, allow me azért, to mert get to that lehetővé acoustical teszik, space of hogy being. a That's true for lényem me as terébe a jöjjek. being, and that's true for my body. Ami igaz számomra, And igaz it's a and that's actually testem it's actually számára, just really the space of oneness. és ez az Beyond egységnek a separation, tere, beyond ami túl van, az personalities, elkülönülésen, a beyond all the személyiségen, az electromagnetics, elektromagnetikusságon, of like what everybody thinks the world is about, vagy which bármin, is amiről az not emberek at all what it gondolják, really truly is, and hogy what is igaz, vagy available elérhető, and vagy possible. lehetséges, ami ugye nem úgy van. So when we use Who Does This Belong To, Szóval part of what használjuk is ezt az available with that eszközt, tool is getting to hogy this space, eljussunk the space of ebbe a térbe, oneness, the az space egység of terébe, silence, the a space of csendesség, peace, the a space of that békesség, acoustical energy, az akusztikus energia the space of terébe, nature, a természet the space that we be. terébe. Annak a And terébe, amik mi vagyunk. so
as you play with this tool, ahogy ugye first of all, I játszol want to ezzel just az encourage you eszközzel, to arra be bátorítanálak like téged első watching for körben, that space. hogy keresd ezt a teret. Because you know that it's working, you know that you're letting it in. Mert te vagy az, aki I ezt always say megengeded. there's Mindig no mondom, hogy tool nincsen in eszköz anywhere really, igazából but in access sehol. Az consciousness, there's no accessben tool that nincsen, works without your choice nincsen behind it. eszköz a So like választásunk you have to nélkül. choose the space, the Választanunk kell a difference, the teret, peace, the a ease, joy, and glory that békességet, the az tools örömöt, create. You have to amit be az willing to have eszközök those in order létrehoznak. for the tool to work. It's not really about the tool, it's about Nem igazán az the eszközökről space van that it szó, gives hanem a you. térről, And amihez eljutunk az eszközök használata során. so let's just have a little moment of that. Szóval csak like, how cool is it that you can ask, legyünk who does itt. this belong to? Mennyire jó Is this használni ezt az mine? eszközt, hogy ez az enyém, és kihez tartozik ez, és aztán Have that space. csak legyünk eként a térként. That's the choice. Ez a választás. That's the choice. Ez a választás. In order to have that space, in order to be that space, hogy eként a térként létezzünk, hogy ez a teresség legyünk, hajlandónak kell lennünk, nagyon különbözőnek lennünk. Folyamatosan megyünk a történetekbe, érzelmekbe, gondolatokba, különböző energiákba. Igazából élővé tesszük, hogy azzal, hogy elhisszük, hogy ez igaz, jelentős, és nem akarunk mások lenni. Amit látok újra és újra, and I have to remind myself all the time, is that the willingness to be different. És amire emlékeztetnem kell magam, hogy hajlandónak lenni like when you really choose to be different, to be amikor azt választod, hogy más vagy, in your mind, your thoughts and your feelings, to be spacious, to be, hogy amikor teres vagy, the dominant energy, energia in these woods, itt az the dominant erdőben, energy is nature. A természet, az akusztikus energia. We could be that in Lehetünk the middle of an ez airport, in the middle of a meeting, a reptéren, egy találkozón, in the middle of sex, családi vacsorán, whatever it is, szex közben, like a heated bármi conversation. We can be that. Lehetünk ez. The thing is that's different. Az igazság, hogy ez különböző, az a helyzet, de nem kell belemennünk all of those, the thoughts, feelings and emotions, the electric érzelmek, elektromagnetikkusság sűrűjébe, a személyiségek és minden ilyen dolognak a sűrűjébe, energiájába. Nem kell belemennünk. Sometimes people notice that. Néha az emberek ezt észreveszik. Sometimes people notice you. Sometimes it actually pisses them off. Valamikor fejlegesít őket, vagy inspirálja őket, really hate you for it. Vagy utálni fognak érte, vagy harcolnak veled, vagy megzavarnak, they might start to lust after you. Vagy there's so many things that people nagyon sok dolog lehet, amit az emberek csinálnak, amikor egyre inkább teresség van. Sok ember, akit szeretek, elutasítanak. Minél inkább teressé válok, annál inkább észreveszem, hogy azok az emberek, akik kedvesek, they're dear to me igazából still. I mindig don't have any need to reject them, számomra, szóval nem kell, hogy elutasítsam őket, de disappear from my life, eltűnnek az életemből. And that's okay. És ez like you have to be willing for that. That's kind of the fallout of being you. Hogy önmagad legyél, hogy ez a tér legyél. So I wanted to just speak to szóval csak szerettem volna some of the spaces that this tool yields today. Néhány helyről, vagy terességről, vagy dologról, amit ugye ez az just kind of like highlight, what's available for us with it. Megerősíteni, and kiemelni. maybe speak some things that might be going on for you, and invite you to notice, és, like how comfortable are you with that much hogy mennyire silence and vagy, space hogy észrevedd, hogy mennyire vagy komfortos ezzel a térrel. Because it is uncomfortable to be that. Mert igazából nem komfortos itt lenni és teresnek lenni. And what if discomfort was like the new black, az új fekete, the new norm, az and új you could actually normális. look for it and choose it És and know keresheted, that when választhatod, the és discomfort of
the space of you shows és tudhatod, hogy ez a teresség, ez te vagy. Keep going, keep choosing, and ez a diszkomfort, és csak használd az eszközöket. Ez amikor megállunk, amikor úgy érzékeljük, hogy nem tudjuk kezelni a helyzeteket. De mi van, hogyha ez, amikor mehetünk tovább, és ezért vagyunk itt ezen a héten. Remélem, hogy ez hozzájárulás volt, és csodás napot, találkozunk holnap. Sziasztok!